akkor rá kell venni, hogy... Amit a katolikus egyháztól vettünk, Marika, a szemrendelem van, azzal a telekkel mi van? Az üres? Milyen szemrendel? Na mit tudom, azt tudom, miről beszél. Tudod, amikor kértek tőlünk 10 millió forintot, Igen? vagy a katolikus iskolára, aztán úgy adtuk, hogy megvettük azt a telket tőlük a Szentrendelem, ahol a szennyvíz Ja, akár van. igen. Az üres, nehogy oda is bemenjenek a cigányok Nem, az azért. üres szerintem. A 10 millióra vettenek ide a város. Azt tudom. Hát az most már, szerintem az már oda kövé, nem? Ja igen, bement lehet, igen, a tulajdonba, a köztulajdonába. Tehát Az épület? Hát mert Az épület az oké, de ott van egy nagy telek. De azt szerintem, amikor volt az átadás átvétel, akkor, mint azt beszéltük volna, hogy ha el is adja a város, akkor is az a Kevevíz Kft-jé lesz. Az épület az igen. De volt ott egy maga telek hozzá, Józsi. Szerintem... Hát nem tudom, meg kell nézni. Akkor azt nézzük meg, mert nagy telek.